Na hello! Ezt a videót idegből csinálom, nem szándékoztam most videózni, mert vasárnap, mit tudom én, délután 4 óra van, és holnap ugye menne az ember dolgozni, és egy nagyon érdekes dolog, hogy amióta az autóipar elkezdte a műanyag szart gyártani, azóta vannak problémák. És megmutatom, imádom ezt az autót, de csak egy sima, egyszerű olajnívó vizsgálat, mert minden ugye indulsz hétfőn dolgozni, akkor megnézem a guminyomásokat, ez ilyen kis mánia nálam, és akkor fogsz, jössz ide, és ugye itt kéne lennie a nívópálcának. Most jelenleg azért nincs ott, mert megmutatom, mi történt. Egy egyszerű olaj, itt meleg, tehát voltunk vele boltba, azért nem tudtam ide rákönyökölni, hogy közben ki kellett ezt az egészet szednem, ezt az egész csövet. És megmutatom miért. Hát ezért. Mert ez, most már én eltörtem több darabba, de ez a része fogta és beletört. Mikor dugtam vissza, és megmutatom milyen anyag ez. Ez. Mint a ropi. Hát mi ez? Mi ez, srácok? Mi ez a fos? Mert szerencsére volt nekem itthon egy ilyen normális, még a régi időkből acélsodrony, és azt fogom ezt a hulladékot átalakítani, hogy... De nézd meg, bazd meg. Mi ez a hulladék? Nagy autóipar, gratulálok, műanyag hulladék az összes. És komolyan mondom, ez felháborító, hogy egy ilyen, egy kicsit komolyabb autónál, most oké, a mini autókról beszélek, tehát nem egy Porsche, de műanyag itt ez az egész termosztátház a francba, mindenestől ráadásul össze van eresztve az olajjárat, a vízjárattal, mindjárt megmutatom. Itt van már megrendeltem a alumínium változatát. Itt, ahogy lehet látni, direkt ide lerakom. Tehát itt jön a víz, és itt meg az olaj. És az a műanyag hulladék képes átszakadni, mert megdagad mondjuk az olajtól, ahogy már nem bírja a hőmérséklet változást, mert 10 éves a kocsi, és összetörik, beszakad szó szerint, és belefolyik az olaj a vízbe, vagy fordítva, de inkább az olaj a vízbe, mert ugye ez egyik 1,5 bár, itt meg 3 bár van az olajba, tehát valószínűleg az olajat tolja bele majd a vízbe, és az ember össze fogja szarni magát, mert azt fogja írni, hogy jaj, egérfejes a kocsi közben, egy hulladék alkatrész, 9000 forint volt ez a szar, tehát hulladék alkatrész miatt ennyit szopni. Hát tele a tököm, az autóiparnak üzenem, hogy bekaphatjátok.